Üdvözlöm Önöket az Oskolában! Mai adásunkban Pavlovics Judit fog nekünk segíteni, hogy betekintést nyerjünk az ukrán nyelvnek egy részébe, mégpedig a szótagokkal és hangsúlyokkal fogunk foglalkozni. Hallgassuk meg most őt! Én is mindenkit köszöntök! Ahogy hallották, a hangsúlyok és a szótagok lesznek a fő témáink, melyet én ukránul fogok előadni, természetesen magyar fordítással is. A Dzsöpocs Nyima. Nása temelyeki csúle, sklad, tanáholoz. Але що ж таке склад? Склад – це частина слова, яку вимовляємо одним поштовхом видихуваного повітря. A szótag egyetlen hangkibocsátással kiejtett szórész. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. A szó annyi szótagú, ahány magánhangzója van. Наприклад, сон. Як бачите, один голосний звук, тобто один склад. Театр. Два склади. Країна має три склади слово. Інвентарний – чотири склади. Наголос. Це виділення силою голосу певного складу в слові. A hangsúly bizonyos szótagok ejtésében megnyilvánuló hangerőtöblet. Sklad, na jaký pádaja náholos, nazývájce naholosanem. Hangsúlyos szótag, olyan szótag, amelyre hangsúly esik. Reszta skladiv u slovi je nenaholosanemi. Hangsúlytalan szótag, olyan szótag, amelyet hangsúly nem emel ki. В українській мові, на відміну від угорської, наголос вільний. A magyartól ellenben szabad hangsúly van az ukránban. Наприклад, мати, мова, магазин. Як бачите, у всіх словах інші склади наголошені. Та рухомий, іж мозгу іж. Це означає, що при зміні слова наголос також може змінитися. Село – села, весна – весни. Hangsúly a szó bármely szótagjára eshet, és helye a szón belül változhat is, alaktani változások esetén. De ki szlova májúgy podvinni naholos. Kettős hangsúlya is lehet egy szónak. Наприклад, байдуже, майдуже, завжди, завжди, також і також. Мінд окіт хангшуйозеш хеєш. Основні принципи наголошування слів. Хангшуйозеш фу елвей. Іменники. Віддієслівні іменники середнього роду на аня, у яких більше двох складів, мають наголос на суфіксі. Az igékből képzett főnevek, melyek két szótagnál többből állnak, a képzőre esik a hangsúly. Наприклад, навчання, завдання, запитання, читання. Увага! Нехтування від нехтувати. Бігання від бігати. У багатьох іменниках жіночого роду із суфіксом «к» у множині наголос переходить на закінчення. Több nőnemű főnévnél többes szám esetén a végződésre esik a hangsúly. Наприклад, вказівка, вказівки. Увага! Родичка, родички. Сусідка, сусідки. Більшість іменників у множині має наголос на закінченні. Legtöbb főnév többes számban a végződés lesz hangsúlyos. Listki, sztorinki, lesztjivki, kopíki. A leuváha. Dvi lesztjivki, dvi kopíki. Останній склад наголошуємо в словах на позначення мір довжини. Az utolsó szótag hangsúlyos a mértékegységeknél. Наприклад, міліметр, дециметр,
сантиметр, кілометр. Увага! У назвах пристроїв барометр, термометр, периметр. Прикметники. У більшість двоскладових прикметників наголос падає на закінчення. Legtöbbször a kettő szótagú melléknevek végére esik majd a hangsúly. Наприклад, гіркий, тонкий, новий, тісний, вузький, старий. Завжди наголошеним є пестливий суфікс «еньк». Mindig hangsúlyos a kicsinyítő melléknévképző. Добренький, тоненький, легенький. Дієслова. Дієслово «бути» має такі наголоси у різних формах. Бути, будемо, будете. Але в минулому часі мультидюбенвісонт була, було, були. Наголос на останньому складі мають дієслова. Az utolsó szótagra kerül a hangsúly ezeknél a szavaknál. Нести, вести. У дієслівних закінченнях «емо», «імо», «ете», «іте» наголошуємо останній склад. A kijelölt végződések esetén az utolsó szótag a hangsúlyos. Наприклад, несемо, несете, ідемо, ідете. Увага! Будемо, хуркочемо, залишите. Числівники. Наголос падає на адцять. Наприклад, одинадцять, чотирнадцять. Наголос падає на яд. Сімдесят, вісімдесят. Jegyezzék meg, kérem, a következő számnevek hangsúlyozását. Запам'ятайте. Наголос у числівниках один, одна, одне, одні у відмінкових формах однини і множини. Один, одного, одному, одним, на одному. Одна, однієї, одній, однією, на одній. Одно, одного, одному, одним, на одному. Одні, одних, одним, одними, на одних. Але всі до одного, одне до одного, один за одним, ні одного, ні одному, одне одне, одні одних. Складні випадки наголошування слів. A szavak hangsúlyozásának körülményes esetei. Наголос завжди на першому складі. A hangsúly mindig az első szótagra esik. Разом, царина, камбала, начинка, загадка, немає часу, лате, решето, центнер, вірші, підлітковий, курятина, будемо, зручний, ринковий, кидати, випадок, щепці, спина, приповідка, приятель, подруга, донька, але будьте уважні, дочка, олень, догмат, фольга, колесо, розвідка, грошей, дрова. Наголос завжди на другому складі. Огонгшуй міндік омешудік сутопреші. Везла, однаковий, завдання, пізнання, позаторік, ненавидіти, дичавіти, квартал, отаман.
Середина генезис адже мережа щавель перебіг абиде абиколи новий відчим налигач цінник феномен русло рукопис правопис бородавка забожити чорнозем чорнослив оптовий граблі аніж довідник фартух індустрія подушка добуток. Наголос завжди на третьому складі. Гонгшуміндіга хармадік сутогрешік. Кропива, осока, листопад, наздогад, розв'язання, заіржавіти, бюлетень, інженерія, сторінки, щовесни, валовий, черговий, фаховий, рукописний, мозолистий, псевдонім, жалюзі, симетрія, порядковий, діалог, монолог, каталог, течія. Наголос завжди на четвертому складі. Недядік соута греші когонгшуй. Сільськогосподарський, одноразовий, кулінарія. Слова із подвійним наголосом. Кеттюш гонгшую зашу совок. Не буду зачитувати всі. Як ви бачите, їх декілька. Алфавіт. Алфавіт. І так правильно. Весняний. Весняний. Доповідач. Доповідач. Помилка і помилка. Слізьми, слізьми. Також і також. Типові тестові завдання. Мінто тест фаладоток. Перший склад наголошений у слові. Ос ельши суток хонгшуйош. Подивіться, будь ласка, слова. От. Правильна відповідь буде дрова. Всі інші матимуть такий наголос. Жалюзі, жарки і дочка. Перший склад наголошений у слові. Аз ешу сута кангшуєш. Так. Правильна відповідь В. Разом. Адже всі інші матимуть такі наголоси. Розвал, тонкий і люблю. Всі вони мають на другому складі наголос. На перший склад падає наголос у слові. Озайшую суто конкшуєш. Випадок. Правильна відповідь – ге. Цінник. Запам'ятайте, цінник на другому складі наголос, течія на третьому, русло на другому. На другий склад падає наголос у слові. О машудік сутогро ешік охонгшуй. Однаковий. Правильна відповідь А. Всі інші мають такі наголоси. Добовий, щовесни і сантиметр. На другий склад падає наголос у слові. Омаш диксутогро ешік огонгшуй. Правильна відповідь В. Довідник. Всі інші позначка, центнер і каталог. На третій склад падає наголос у слові. Хормодик сутогр ешіко гонгшуй. Правильна відповідь А.
каталог. На всіх інших наголос падає таким чином. Завдання на другий склад, феномен теж на другий і камбала на перший. На третій склад падає наголос у слові. Огормадиксоу та греші когангшуй. Правильна відповідь А. Кропива. Всі інші слова. Периметр, підошва, однаковий. Правильно підкреслено літеру на позначення наголошеного звука в слові. Хеєшемвон олагузво омогангзу огонгшу єлюлішигез. Правильна відповідь А. Дочка. У всіх інших мав би бути виділеним наголос. Завдання. Новий. Роблю. Правильно підкреслено літеру на позначення наголошеного звука в слові. Хеєшемвон олагузво омогангзу огонгшу єлюлішигез. Правильна відповідь Б. Колесо. Адже всі інші матимуть олень на першому складі, читання на другому складі, а випадок на першому. Дякую вам гарно за увагу, успіхів. Sikereket kívánok a továbbiakban. Köszönöm a figyelmet. Nagy megmérettetés előtt állnak a fiatalok, ahogy ez már megszokott az utóbbi években, át kell, hogy essenek a ZeneO teszteken, a külső független értékelésen. A regisztrációs időszak február 5-től március 25-ig tart. Nagyon fontos, hogy ne hagyják az utolsó pillanatokra a jelentkezést, és még időben szerezzék be a megfelelő iratokat hozzá. Az ukrán nyelv és irodalom tesztírás időpontja május 23-a. Ezekkel az eredményekkel, szertifikátokkal tudnak majd jelentkezni felsőoktatási intézményekbe. Minden felsőoktatási intézmény nyilvánossá teszi a saját követelményeit. Például, ha valaki a II. Rákóczi Ferenc Kárpátai Magyar Főiskola ukrán nyelv és irodalom szakára szeretne jelentkezni, akkor ukrán nyelv és irodalomból kell, hogy teljesítsenek, Ukrajna történelméből és idegen nyelvből. Nagyon nagy előny fiatalok számára, hogyha nem teljesítenek idegen nyelvből, akkor a főiskolán belül magyar nyelvből tehetnek vizsgát. Tehát ez nagy segítség számukra. Az ukrán nyelv három részből áll, tehát az ukrán tesztek három részből tevődnek össze. Összesen 58 pontból, feladatból, mégpedig az első rész az nyelvtani kérdésekre épül, a második rész irodalmi, a harmadik pedig fogalmazás. Mindegyiknek megvan határozva a saját pontszámítása. A nyelvtani rész 33 feladatból épül fel, az irodalmi rész 24, és a harmadik rész a fogalmazás, írás egy részből. Itt tevődik össze az 58 feladat. Összesen 104 pontot szerezhetnek, mégpedig úgy, hogy az első három feladat 23 pontot ér, egy pontjával értékelődik. A következő 5 feladat 4 pontjával, és a következő 5 feladat, ami szintén nyelvtani, szövegértésre épül, vagyis el kell, hogy olvassák a szöveget, és 5 kérdésre kell, hogy megfelelő választ jelöljenek be. Mindössze 5 pontot ér, vagyis 1 pontjával értékelődik, talán ez lenne az a rész, amit ajánlatos lenne a végére hagyni. Hogyha nem marad idejük a diákoknak, akkor csak 5 pontot veszítenek. Az utolsó, a harmadik rész, a fogalmazás írás 20 pontot ér. Tudni kell, hogy az első és a harmadik részből tevődik ki az érettségi bizonyítványba az érettségi jegyük ukrán nyelvből. Tehát fontos, hogy hozzákezdjenek a fogalmazás rész írásához is.
Vegyék komolyan a felkészülést, ne hagyatkozzanak a totózásra. A felkészülést különböző online tesztek, internetes oldalak, a szaktanárok segítik, és ez a műsor is ezt a célt szolgálja. Ötödik alkalommal hirdette meg a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola az úgynevezett Kárpátalja szerte megvalósuló magyar és magyar nyelvtanfolyamokat, emellett először hirdettünk ukrán, mint idegen nyelvtanfolyamot Kárpátalja szerte. Ez nem azt jelenti, hogy nincsenek előzmények, hiszen a Főiskola Felnőtt Képzési Központja 2002-2003-as tanévtől kezdve folyamatosan szervez idegen nyelvi tanfolyamokat, angol, német, ukrán, magyar. Ez csak abban más, hogy Kárpátalja szerte különböző településeken valósulnak ezek meg. Tehát ahogy már említettem, a magyar 5. alkalommal, az ukrán pedig 1. alkalommal. A magyarra 2978 fő nyújtotta be a jelentkezését. Ennek közel fele már olyan személy, aki az előző 4 körben így vagy úgy, de részt vett korábban, és a többi pedig először szeretné megismerni és elsajátítani a nyelvnek az alapjait. 74 oktató vesz részt az idén a magyar, mint idegen nyelv oktatásában, és 16 az ukrán, mint idegen nyelv oktatásában. A magyar esetében ez 42 helyszínt és 36 települést jelent. A legtöbben idén is az Ungvári járásból jelentkeztek, több mint 1000 fő, és Ungvár városából ebből 1063 fő. De a többiek is természetesen 12 különböző járásból vannak jelen. Na most érkeztek be a főiskolára kérelmek Kárpátalján kívüli területről is, így Ivano-Frankovszkban is indítunk egy csoportot a mai napon, és Kijevben is indítunk egy csoportot. Ivano-Frankovszkból a tegnapi folyamán egy újabb kérvény beérkezett, tehát valószínűleg ott 2 csoportot indítunk majd a következő napokban. 566 gyermek jelentkezett be a magyar, mint idegen nyelv tanfolyamra, számukra 28 csoportot alakítottunk ki, ebből 20 olyan, aki még nem tud magyarul, tehát nekik alapszintűt fogunk indítani, és 8-nak pedig haladó szintű képzéseket valósítunk meg. Az ukrán, mint idegen nyelvtanfolyam 9 helyszínen valósul meg, ott többnyire gyerekek vannak, 28 csoport van, abból 5 felnőtt, a többi pedig gyermekcsoport, abból 1 haladó, a többi pedig kezdő. A jelentkezés az egy regisztrációs felületen zajlott november-december között, mind a 2 nyelv esetében egyforma jelentkezési felületünk volt, személyes adatokat kellett megadni, természetesen ezek nem nyilvános, ezek nem hozzáférhető adatok, a regisztráció útján zajlott a jelentkezés. Természetesen ez a regisztrációs lehetőség lezajlott, azonban ha a főiskola nevére kérelem érkezik egy-egy szervezettől, akkor a főiskola csoportos, tehát a szervezet számára külön szervez magyar és ukrán nyelvtanfolyamokat is. A1, A2 és B1-es szintnél járunk, hiszen a B2-es az már egy erősebb nyelvismereti szint. A főiskola bázisán ugyanígy a felnőtt képzési központban működik az ECL nemzetközi nyelvvizsgaközpont, és annak a tematikája, szabálya szerint mérjük a szinteket. Az ukrán nyelvtanfolyam esetén a legfiatalabb 5 éves, a legidősebb pedig 65. A magyar nyelvtanfolyam esetén szintén 5 éves a legfiatalabb, és 82 éves a legidősebb hallgató, aki bejelentkezett. Nyilvánvalóan itt a képzés során elsősorban a kommunikációra fektetjük a hangsúlyt, beszédkészség és fogalmazási készséget szeretnénk javítani, vagy fejleszteni, illetve szeretnénk, ha a diákjaink ezt elsajátítanák, mert nekünk az a célunk, hogy az emberek minél inkább megértsék egymást, kommunikálni tudjanak, mert azáltal, hogy beszélünk egy nyelvet, megismerjük a másik nemzetnek, népnek a történelmét, kultúráját, és jobban megértjük egymást, és barátságosabb környezetbe tudunk egymás mellett élni. Az 5 alkalommal, tehát 2016 márciusától a beiratkozottak száma 21.315 fő, és ebből 11.500 fő kapott eddig tanúsítványt. Nyilvánvalóan, akik most jelentkeztek, azok majd október 30-án fogják megkapni ezt a tanúsítványt, ami egyébként egy 2 nyelvű, ukrán-magyar, a főiskola iktatási számával, pecsétjével ellátott, ezért azonban teljesíteni kell, hiszen dolgozatokat kell írni, szóbeli és írásbeli vizsgát kell tenni a 120 óra végén, és ezután is köszönjük a magyar kormánynak a támogatást. Szia! Szia!
Lenne hozzád pár kérdésem az ENO-val kapcsolatban. Tessék, nyugodtan kérdez. Először is, hogyan készültél erre a vizsgára, és hogy milyen nehézségekkel álltál szemben? 2017-ben tudtunk meg, hogy az ENO-t kell leszírnunk ukrán nyelvből és irodalomból. Szóval ezt felvételi előtt nem is tudtátok. Nem, eleve úgy készültünk, hogy nem kell ezt ZNO-zni, azután pedig olyan törvényt fogadták el, hogy minden diáknak ZNO-t kell tenni ukrán nyelvből és irodalomból. És izgultál? Annyira nem izgultam, hiszen az anyanyelvem ukrán, és a családban is ukránul beszélek, de megvolt bennem az a félelem, hiszen még sose nem tettem ilyen vizsgát. És milyen módon készültél? Első évtől kezdve volt olyan tantárgyunk, hogy ukrán nyelv és irodalom. Utána meg, amikor bevezették ezt a törvényt, órarendbe berakták nekünk olyan tantárgyat, hogy felkészülés az ENO-hoz. Így ez sokat segített, hogy tudtunk, milyen kérdések lesznek. És igaz-e, hogy neked azért sikerült leadni, mert te tudsz ukránul? Nem, igazából ez nem így van. Mindenki, aki jól felkészült, erre a vizsgára tudta megtenni. És még volt neked könnyebb a nyelv, vagy az irodalom része? Én a nyelvet jobban szerettem, mint az irodalmat, ezért ez könnyebb volt. És ennek van valamilyen oka? Nincsen, egyszerűbben jobban elsajátítom a nyelvet, az irodalomból pedig több művet kellett tanulni, és ez így egyszerre nagyon sok volt számomra. És hány pontot szereztél? A 200 pontból 158-at szereztem, külön nyelvből 48-at, és csak 10-et az irodalomból. Ez nagyon jó eredmény, és biztatásképpen valamit tudnál nekem mondani? Elsősorban sokat olvas. Hiszen mindent, amit legalább egyszer elolvasod, berögzül a fejedben, és erre mindig emlékezni fogsz. Az idő nagyon fontos. Igyekezz úgy beosztani az idődet, hogy a tanulásra legyen idő. És milyen érzés abban a teremben lenni, mikor senki másra nem számíthatsz, csak magadra és a tudásodra? Hát én nagyon izgultam első pillanatokban. Százszor ellenőriztem meg, hogy írnak-e a tollaim, hogy kikapcsoltam-e a telefonomat, illetve hogy nem vittem be olyan eszközt, amit tilos volt bevinni. És igaz-e, hogy ellenőriznek a rendőrök szigorúan, és nem vihetsz be semmit? Hát akkor engem is nagyon érdekelt ez a kérdés. Őszintén mondva nem hittem abba, hogy tényleg ott vannak a rendőrök, és ellenőriznek, de tényleg így volt, és ellenőriztek bennünket. És ezek után mi történik? Ezek után kiosszák a munkalapokat, két tanár ül a terembe, és 3 óra van ráadva a munkára. És egyik tanár sem segít? Nem. És még azt szeretném megkérdezni, hogy vannak-e olyan tényezők, amik segítettek neked, hogy sikeresen letett az ENO-t? Kijelölném 3 olyan tényezőt, amelyek számomra befolyásoltak a sikeres ENO-t. Az első az a jó felkészültség. Ez azt jelenti, hogy minden nap egy kis időt szántam arra, hogy megtanuljak az anyagot. A második az a tanárok segítsége. Ez nem csak abból a szempontból, hogy megtanítottak nekünk az ukrán nyelvet, meg az irodalmat, hanem ők sok sikert kívántak, és velünk voltak mindig minden percben. A harmadik pedig a hit. Én mindvégig hittem abban, hogy a Jóisten velem lesz, és hogy segít nekem, imádkoztam is ezért, és hiszem abban is, hogy az idén nektek is sikerülni fog ez a vizsga. És azt kívánom minden diáknak, hogy küzdjön a jövőjért, hiszen mi vagyunk a jövője ennek az államnak és az egész világnak is. Ahogy Madách Imre mondta az Ember tragédia című művében, küzdj és bízva bízzál. Nagyon szépen köszönöm ezt a sok biztatást, és remélem idén nekünk is sikerülni fog.